Ebben a videóban a sherryről lesz szó, és két sherryt hasonlítok össze. Ez persze mindig egyéni vélemény, saját tapasztalat. Még így is előfordulhat, hogy ugyanazt másnap az ember kicsit másnak érzi. Az egyik palack a González Báez-tól a Nectar nevű sherry, a másik a Lidlben kapható Tío Nico sherryje. A sherryről néhány dolog. A sherry név már egy angol átirat. A spanyolországi Jerez de la Frontera településről kapta a nevét, ezért Jereznek hívják a spanyolok. Eredeztetik a nevet a mór hódoltságból is, amikor a területet sherrysnek hívták. A legnagyobb export mindig Angliába történt, ezért a legismertebb név ez az angol verzió, és szintén ez az oka annak is, hogy sok pincét az angolok alapítottak. Mindhárom névverzió le lett védve, és csak az nevezhető ezeken a neveken, amelyik a sherry háromszögből való, Cádiz megyében, Jerez de la Frontera, Sanlúcar de Barrameda, El Puerto Santa Maria. 1894-es filoxéra járványig sokféle szőlőt használtak, azóta viszont csak hármat. Palomino, amiből száraz fehér sherry készül. Nekem például a sherry az édes, sötét színű volt, és igencsak meglepődtem, amikor Jerezben egy bárban sherryt kértem, és kérdés nélkül ilyet hoztak. A muskotályos, Moscatel, ami elég ritka, és a Pedro Jiménez, ami édes, sötét színű sherry lesz. A sherry készítés érdekessége, hogy a szőlőt nagyon sokáig a tőkén hagyják, míg mazsola lesz, majd úgy teszik hordóba, hogy azok ne legyenek tele. Legyen helye az élesztő gombának, a hordó 5-6 odáig körülbelül. A hordók nem pincében vannak, hanem csak normál földfelszíni tárolókban, ami spanyolul bodega. A hordók föl vannak pakolva egymásra, és legfelül mindig az új bor lesz, egy sorral lejjebb az egyéves, és így tovább. 3-5 évjáratot hagynak így, és legalul a földön a legrégebbi bort tartalmazó hordók vannak. Minden évben palackozáskor ezekből palackoznak, de csak 2/3-1/3 arányban, és a felsőbb hordókból töltik fel az alsóbbakat. Így kiegyenlítődnek az évjáratok különbségei, és relatíve egységes ízvilág és minőség lesz. Ebben térnek el a pincék, hogy hány százalékot és évjáratot használnak fel. Általában a sherry palackozás után kész, a további tárolás már nem igazán javít rajta. Annó, amikor Jerezben voltunk, volt szerencsénk meglátogatni a González Báez pincét. Az ő termékük a Nectar, édes sherry, és a Tío Pepe, ami talán híresebb is, fehér száraz sherry. Nagyon jó túrákat vezetnek, és náluk található az az utca, amit előszeretettel mutatnak, ha Jerezről van szó. A Tío Nicóról csak annyit találtam, hogy a Williams és Humbert bodega készítette és adta el a Lidlnek. Nos, tehát a bevezető után a teszt maga. Nézzük meg, milyennek látjuk a megbontás után őket. Jó illatuk van, a jellegzetes mazsolás illat. Természetesen mindkettő testes, sötét színű krémes, színben nem látok számottevő különbséget. A Tío Nico erőteljesebb, alkoholosabb hatású és kissé édesebb is. A Nectar sokkal sejmesebb, lágyabb, kifinomultabb hatású érzést ad. Látható a poháron, hogy milyen ablakocskákat rajzol ki, talán a Nectar testesebbet csöppet. Külön-külön mindkettő hozza a sherrytől elvárt ízvilágot, a különbség leginkább így jön ki, egymás után kóstolgatva. Nekem a Nectar jobban bejön sejmessége és látsága miatt. Azt ne felejtsük el azért, hogy árban is van köztük eltérés. A Nectar majd kétszer drágább, szóval azt hiszem, hogy itt azért kijön az árdifferencia, de ha nem egymás után kóstoljuk, hanem teljesen más időpontban, elkülönítve, akkor azért kevésbé feltűnő ez a különbség. Köszönöm, hogy végignéztétek, lájkoljatok, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb, sziasztok!